Sziasztok! Az előző videómban a Dorn Acoustics Anonimo hangsugárzóját mutattam be, amely mögött a Heed Audio áll. Ahogy abban a videóban is említettem, nem csak ezeket a hangsugárzókat kaptam kölcsön az egyik ismerősömtől, hanem egy komplett Heed láncot is. Ha esetleg még nem láttátok az Anonimóról készült videómat, akkor azt mindenképpen nézzétek meg, mielőtt ezt folytatjátok. Kattintsatok a jobb felső sarokban megjelenő kártyára, vagy a videó leírásában található linkre. A mai epizódban tehát a Heed Elixir Limited Edition 30 integrált erősítővel és a Heed Abacus S DAC streamerrel folytatom a sorozatot. A Heed Audio egy magyar high-end hi-fi elektronikai gyártó, amely 1987-ben indult, kezdetben forgalmazóként, majd a 90-es évektől saját fejlesztésű készülékekkel lépett a piacra. A cég filozófiája a zeneélmény előtérbe helyezése. A termékeiket minimalista dizájnnal, de maximális odafigyeléssel a hangzásra tervezik. Az angol szlogenjük így hangzik: Forget Hi-Fi, Remember Music. Én nagyjából ezt úgy fordítanám le szabadon, hogy a zenét hallgass, ne a vasat. Ezzel az egyszerű mondattal már is érthetővé válik, hogy kiknek szólnak ezek a készülékek. Talán már korábban említettem nektek, hogy szerintem kétféle hifista létezik. Az egyik a saját rendszerét szereti hallgatni, a másik a zenét. Az előbbi elemezgeti a felvételek minden apró rezdülését, az utóbbi egyszerűen csak el akar veszni a zene élvezetében. Nos, a Heed Audio egyértelműen ehhez az utóbbi csoporthoz szól. Kezdjük hát az Elixir integrált erősítővel. A készülékház a klasszikus, félszéles Heed Audio design követi. Ez azt jelenti, hogy ha kettőt egymás mellé tesztek, akkor kaptok egy hagyományos szélességű hi-fi komponenst. A ház körülbelül 1 mm vastag, porfestett acéllemezből készült, szóval mondanom sem kell, masszív és súlyos darab. Az előlap bal oldalán egy 6,3 mm-es fejhallgató csatlakozó található, amely kiváló minőségben és megfelelő erőtartalékokkal hajtotta meg a flottánban fellelhető fejhallgatókat. Mellette pedig az aktív be- és kimeneteket jelző ledek találhatóak. A két nyomógomb közül a felsővel az 5 rendelkezésre álló bemenet között választhattok, az alsóval pedig a kimeneteket kapcsolhatjátok, tehát eldönthetitek, hogy a hangsugárzókat hallgatjátok, vagy inkább a fejhallgatót, esetleg valamilyen perverz indítatásból egyszerre mind a kettőt. Az előlap jobb oldalát egy kifejezetten jó tekerési élményű hangerőszabályozó uralja. Ez egy hagyományos, motorizált potméter. A potméter palásába fúrt apró nyíláson keresztül egy LED kandikál ki, amely diszkrét fénnyel jelzi a hangerőszabályzó aktuális állását. Az Elixir hátlapja első ránézésre kissé zsúfoltnak tűnhet, de cserében bőséges bemenetkínálatot kapunk. A sort egy mozgómágneses hangszedőhöz konfigurált fonó bemenet nyitja a hozzá tartozó földelőterminállal együtt. Ezt 4 vonalszintű bemenet követi, majd egy előerősítő kimenet, amelyre akár egy külső végfokot, vagy ne adj Isten egy szubládát is ráköthetünk. Ezután következik a 2 pár hangsugárzó terminál. Ezek talán lehetnének egy árnyalattal masszívabbak, de természetesen képesek banándugót és villáscsatlakozót is fogadni. Én nem használok anakonda vastagságú kábeleket, szóval nekem semmi problémám nem volt velük, de kétségtelen, hogy léteznek olyan brutálisan vaskos csatlakozók, amelyeknél már kihívás lehet a bekötés. Bár őszintén szólva az Elixir célközönségét figyelembe véve ez bőven elég kell, hogy legyen. A sort egy szabványos ILC tápcsatlakozó és a főkapcsoló zárja. Érdemes megemlíteni a készülékház tetején és alján kialakított hűtőrácsokat is. Nem sokára bele is kukkantunk az erősítő belsejébe, és akkor majd érthetővé válik, hogy mennyire jól átgondolt megoldás ez a tulajdonképpeni légcsatorna. A kialakítás szépen elvezeti a teljesítménytranzisztorok és a feszültség-stabilizátorok veszteséghőjét. Ezt egyébként szerintem érdemes észben tartani, és ha például stackelitek az Elixirt az Abacusszal, akkor én inkább az Elixirt tenném felülre. Egyrészt a jobb hőelvezetés miatt, másrészt pedig azért, hogy ne fűtse feleslegesen az Abacuszt. Amikor levettem a készülékház fedelét, konkrétan megrohantak az emlékek, talán már említettem nektek, hogy valaha elektronikai műszerésznek tanultam, aztán máshogy alakult az élet, de amint megláttam az erősítő belsejét, azonnal bevillant, én ilyet már láttam.
Igaz, jó pár évtizeddel ezelőtt, mert ez, kedves barátaim, az erősítő építésének egy igazán ortodox megközelítése. Ha érzékeltetni szeretném a különlegességét, azt mondanám, hogy a Hida Audio az az autó, amelyik szembe jön az autópályán, csak hát ebben az esetben nem biztos, hogy a rossz irányba mennek. Ugyanis itt egy klasszikus, egytápos, vagy más néven féltápos, kimenő csatoló kondenzátoros, AB osztályú erősítőről beszélünk. Ilyet a gyártók nem igazán építenek évtizedek óta, na nem azért, mert ne lehetne jól megcsinálni, hanem mert a DC csatolt, szimmetrikus táppal rendelkező erősítők egyszerűbben és olcsóbban gyárthatók. Hogy egy kicsit megidézzem JFK elhíresült szavait, nem azért építünk ilyen erősítőt, mert könnyű, hanem mert nehéz. És a nehézség itt nem feltétlenül a kapcsolás komplexitásából fakad. Sokkal inkább abból, hogy például a földelést megfelelően alakítsák ki, és az elrendezéssel a zajokat a lehető legalacsonyabban tartsák. Ugyanis egy szimmetrikus táppal működő DC csatolt erősítővel ellentétben itt a testvezeték maga is jelvezeték. Ha csak megnézitek, milyen ötletesen helyezték el a 150 voltamperes Toroid transformátort a házban, rögtön érthetővé válik, hogy mire gondolok. A trafó gyakorlatilag egyfajta védőpajzs mögé van rejtve, fémlemezzel árnyékolták el az elektronika többi részétől, és maga a hűtőborda is egy plusz árnyékolási réteget képez. Ez kifejezetten elmés mérnöki megközelítés, a rendelkezésre álló viszonylag kevés helyet figyelembe véve. És ha már hűtőborda, jól látható, hogy egy függőleges légcsatornát alakítottak ki körülötte. A keletkező hő csak izoláltan és kizárólag felfelé tud távozni a készülék házból, minimálisan melegítve a többi alkatrészt, így a leadott teljesítménytől függetlenül biztosítható az erősítő alkatrészeinek a hőstabilitása. Aztán itt vannak érdekességként a Darlington teljesítmény tranzisztorok, a mai bipoláris és MOSFET dominált világban ez már önmagában is kuriózum. Egyébként néhány év múlva lehet, hogy a Hida Audio bajban lesz, mert ezeket az alkatrészeket egyre nehezebb beszerezni. Ezt a kapcsolást úgy lehet elképzelni, hogy ha kivennénk a tranzisztorokat a dobozból, akkor a helyükre akár elektroncsöveket is faraghatnánk, és simán működne a dolog. Persze a valóság azért ennél bonyolultabb, de ennyire klasszikus és ennyire régi elven működik ez a topológia. Aki mindig azon fanyalog, hogy hát régen minden jobb volt, hát tessék, itt van. Még a nyugalmi áramot is old school módon oldalanként egy-egy potméterrel kell beállítani, egyébként nagyjából 10 évente nem árt erre ránézni és finoman utána állítani. Végül a hangerőt egy motorizált Alps Blue Velvet potméter szabályozza, ami szintén egy legendás alkatrész. Na és pontosan ez a magyarázata annak, amit az előző videómban már megpendítettem, hogy miért viselkedett a Dorn Acoustics Anonimo teljesen másként ezzel az erősítővel, mint a szimmetrikus tápos, DC szervós Kinky stúdióval. Hát egyszerűen azért, mert azt a hangsugárzót ehhez a karakterhez hangolták. Az Anonimo meglehetősen feszes hangkarakterű doboz, így csak egy ilyen jellegű erősítővel tud szinergiába kerülni, vagy esetleg egy klasszikus kimenőtrafós csöves erősítő mellé tudnám még elképzelni. Ma a legtöbb hangsugárzót arra optimalizálják, hogy nagy teljesítményű DC csatolt erősítő fogja meghajtani, hiszen az erősítők 95%-a ilyen a piacon. Az én Fine Audio F502-eseim is valószínűleg ilyen filozófia mentén készültek, és mégis a Hida Audio lánc végére kötve szinte semmilyen hiányérzetem nem volt, talán egy-két felvételen el tudtam volna képzelni egy árnyalattal több kontrollt a mélytartományban, de bőven együtt tudnék élni azzal, amit hallottam. És ezzel csak azt szeretném mondani, hogy az Elixírt érdemes kipróbálni olyan hangsugárzókval is, amelyet az ár alapján az Elixírnél egy sokkal drágább vassal durrantanátok meg, hát meg fogtok lepődni. Az Elixír kimenő teljesítménye 2x50 W 8 ohmon és 2x65 W 4 ohmon. A féltápos, kimenő csatoló kondenzátoros topológia egyik sajátossága, hogy nem igazán lehet brutális teljesítményű erősítőket építeni belőle. Gyakran kérdezitek tőlem, hogy elég-e a 100 W, elég-e a 200 W? Hát a rövid válaszom általában az, hogy még sok is. Az Elixír esetében a válaszom az, hogy bőven elég. A mai modern, viszonylag érzékeny hangsugárzókhoz mindenképpen. De számoljunk egy kicsit együtt. Vegyük alapul ezt a teljes Hida Audio láncot, és hallgassuk mondjuk 4 méter távolságból.
A Dorn Acoustics Anonymous érzékenységét figyelembe véve normál hallgatási hangerőhöz nagyjából 1 és 3 watt közötti teljesítményre van szükség. Ha pedig esetleg elborultok és házi buli üzemmódba kapcsoltok, akkor 95 decibel környékén olyan 30 watt lesz a reális igény, tehát még elég tartalék is marad. Szóval akkor elég a 250 watt. Az Abacus S DAC Streamer következik. Előre bocsájtom, hogy méltatlanul keveset fogok róla beszélni az erősítőhöz képest. Ennek az az oka, hogy az Abacus az ami. Egy mindenféle fölösleges sallangot nélkülöző, becsületes, iparos munka. A külső dizájnját, a belső felépítését és a hangminőségét tekintve tökéletes digitális frontend az Elixir mellé. Az előlap stílusában rímel az Elixirre, és kifejezetten tetszik a kör alakú, fehér pontmátrixos kijelző letisztultsága is. Az előlapon összesen 6 gomb található, ezekkel választhatjátok ki a hátlapon elhelyezett digitális bemeneteket. A hátlapon egy fix jelszintű analóg RCA kimenet nyitja a sort, tehát az Abacus nem használható előerősítőként. Ezt követi 2 koaxiális és 2 optikai digitális bemenet, valamint egy USB bemenet. Az opcionálisan rendelhető streamer kártyán egy USB-A ajzat található, ide lehet csatlakoztatni a kompatibilis Ethernet vagy Wi-Fi donglet. Itt egy kicsit fanyalogtam, jó lett volna egy beépített RJ45-ös csatlakozó, bár ha jobban belegondolok, a Wi-Fi esetén akár még előny is lehet, hogy nem kell egy extra RF zajforrást elhelyezni a készülékházon belül. A sort itt is egy szabványos IEC távcsatlakozó és a főkapcsoló zárja. Érződik az Abacuson, hogy a Heed Audio azért készítette, mert a mai világban muszáj, hogy a vásárlóidnak egy teljes csomagot le tudjál rakni az asztalra. Nos, az Abacus S ezt a küldetést tökéletesen teljesíti. Ez persze nem jelenti azt, hogy az Abacus S rossz DAC lenne, de azért érteni kell a létezésének az okát. Az erősítővel ellentétben semmiféle technikai különlegesség nincs benne, ez egy szépen megépített, 50 voltamperes torai trafóval megtámogatott lineáris táppal és AKM4490-es DAC chip észszerű implementálásával megvalósított termék. A szokásos XMOS kontroller fogadja a digitális bemeneteken érkező jeleket, és egy speciálisan ehhez a DAC-hoz készített streamer kártyát építettek még bele. A koaxiális digitális bemenetek szépen le vannak galvanikusan választva egy-egy transformátorral, ahogyan azt kell. A DAC kimenetén 2 NE5534-es műveleti erősítőt találhattok, amit akár ki is cserélhettek, mert foglalatokba helyezte őket a konstruktőr. Szóval remélem értitek, miről van szó, nincs fancy fűtött óra, meg hasonló tűzi játék, csak megy, megáll, dudál, és hozza azt, amire az Elixirnek szüksége van. Ennél jobb DAC-ot az Elixirhez talán egy kicsit felesleges is lenne használni, ennél rosszabbat meg barbárság. A streamer funkciók tekintetében az Abacus S ugyancsak hozza a kötelezőt. Van benne Apple AirPlay, Roombridge, Spotify Connect és Tidal Connect is. Emellett a saját zenekönyvtárunkat is lejátszhatjuk vele az M-Connect szoftver segítségével, ami kinézete elég 90-es évek, de legalább működik rendesen. Felmerülhet bennetek a kérdés, hogy a Heedhez hasonló gyártók miért nem vásárolnak kulcsra kész szoftveres megoldásokat, olyanokat, mint például a Linkplay, tudjátok, az a cég, aki a Veeam streamereket is készíti. A szoftver licenszelése valóban egy elérhető opció, és akkor aztán lenne modern felhasználói interfész, meg színes szagos érintőképernyő is. A bökkenő csak az, hogy egy ilyen megoldásnak a licencdíja sok 10 000 euróba kerül, ami egy ilyen kis darabszámú terméket előállító manufaktúra esetén egyszerűen nem egy észszerűen finanszírozható megoldás. Már az is kész csoda, hogy Rune támogatás került az Abacusba, mert annak is horror egyszeri regisztrációs díja van, és még évente ki is lehet fizetni utána jó pár ezer dollárt, szóval a lényeg az, hogy kis ország, kis foci. És hogy a kritikával sem maradjak adós, 2 dolog azért engem is zavart. Az első, mindkét készüléken hátul található a főkapcsoló, és egyik sem rendelkezik standby üzemmóddal. Ennek a gyakorlati hátránya egyértelmű, ha nem a rack tetején van az erősítő, vagy a DAC, akkor minden egyes be- és kikapcsolásnál az embernek be kell kúsznia a cuccok mögé. Márpedig, ha már van távirányító, sokkal felhasználóbarátabb megoldás lenne arról vezérelni a be- és kikapcsolást is. Úgy tudom, hogy ez a hiányosság hamarosan javítva lesz, tehát mind az Elixir, mind az Abacus kap távirányítóról vezérelhető standby funkciót.
A második észrevételem kifejezetten az Abacuszt érinti. Én személy szerint nem szeretem, ha egy készülék bizonyos funkciói kizárólag a távirányítóval érhetőek el. Az Abacus esetében például a DAC chip aluláteresztő szűrőjének a meredekségét, illetve a DSD források feldolgozási módját csak a távirányító segítségével lehet beállítani. Ezek nem létfontosságú beállítások, akkor sem omlik össze a világ, ha a távirányító tönkremegy, de szerintem az egy alapelv, hogy minden funkció elérhető legyen közvetlenül a készülékről is. A távirányító pedig maradjon kényelmi kiegészítő és ne kizárólagos vezérlési eszköz. És akkor így a végén beszéljünk a számokról is, bár ezt ti is gyorsan ki tudjátok deríteni egy kereséssel, de az Elixir nagyjából 570 000 forintért, az Abacus S pedig körülbelül 650 000 forintért kapható. Tudom, hogy ez nem kevés pénz, de én teljesen reálisnak tartom azt, amit ezért az összegért kínálnak. A teljes hídlánc erősítővel, streamerrel és hangsugárzóval együtt olyan 1,5 millió forint körül mozog, ami az elérhető kedvezményektől függően lehet egy kicsit több vagy kevesebb is. Csak hogy kontextusba tudjátok helyezni ezt az összeget, nekem a felsőpolcos kínai erősítőm is ennyibe került, és az csak egy komponens a rendszeremben, szóval a Híd belépőszintű audiofil termékcsaládja 2 lábbal áll a földön, aki csak ennyi pénzt szán valaha is hifire, szerintem maximálisan ki tudja aknázni vele a lehetőségeit, ráadásul nem csak egy korrekt hangú, hanem egy valóban különleges technikai kuriózumot is birtokolni fog, ami ráadásul még magyar is. Hát kell ennél több? Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy diszlájkot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.